Ma péntek van, szép az idő, süt a nap. Viszont az épület előtti utca mindig kissé szeles. 6 órakor kelek. Néhány percig csak ülök a konyhában. Majd vajat kenek a kenyérre, és megreggelizem. Hét órakor elindulok otthonról. A buszmegálló közvetlenül az épület előtt van. A 33-as buszra szállok fel. Ülök a buszon, és kibámulok az ablakon. A folyó ma lassan folyik. Erre gondolok, miközben a busz átkel a hídon. Negyven perccel később leszállok a buszról az iroda előtt. Ma sokat dolgozom. Munka után nem megyek haza azonnal. Sétálok a parkban. Olykor bevásárolok. Ma veszek egy tortát, mert este az egyik barátom születésnapi partijára megyek. A buli után hazasétálok. Fáradt vagyok, de boldog.